Kriszti, most vettem fleece és papír alapú tapétákat különböző helyiségekbe. Mire figyeljek a felrakásuknál? Teljesen másképp kell feltenni ezt a két alapanyagot. Ha fleece esetében csak a falat kell kenni ragasztóval, míg a papír esetében magát a papír tapéta hátoldalát kenjük meg ragasztóval. Nagyon fontos, hogy ugye ezeket a tapétákat pihentetni kell. Általában 3 percig érdemes hagyni összehajtott állapotban a tapétát, de arra nagyon figyeljetek, hogy annál tovább ne nagyon hagyjátok pihenni, mert akkor magából az alapanyagból adódóan elkezd szétmállani az alapanyag, és a tapéta súlyától azt veszed észre, hogy egyszer csak elszakad. Úgyhogy nagyon fontos a papír tapétánál, hogy megfelelő ragasztót választatok, megfelelő arányban keverjétek ki, tehát véletlenül se adjatok hozzá több vizet, mint amit maga a ragasztó ír, és fontos, hogy mérjétek az időt, ameddig pihentetitek azt a tapétát. De ha nálunk vásároltok, akkor minden tapétához fog járni egy ilyen tapéta használati útmutató, aminek a hátoldalán megtalálhatóak a nemzetközi piktogramok, jól le lesznek írva magyarul, hogy hogyan kell ezeket a tapétákat felhelyezni, úgyhogy ne féljetek tőle. Igazániból a papírtapéták is pont ugyanannyi ideig fent tudnak lenni a falon, mint egy fleece tapéta, tehát nem kell ettől tartani. Nagyon sok gyártó használja még a mai napig ezt az alapanyagot, és készítik erre a tapétát, úgyhogy mindenkit bátorítani tudok, hogy nyugodtan vásároljatok és próbáljátok ki mind a két alapanyagot. Köszi Kriszti, így már biztosan menni fog. Nincs mit meg, de hogyha esetleg elakadnál, akkor nyugodtan szólj nekünk, és abban is tudunk segíteni, hogy tapétázómestert ajánljunk neked.